Do you feel that? Huh? I think we have the blighter on the run. Mik ezek az opciók? Jó emberek, itt vagyunk, ahol legutóbb abba hagytuk. Mit is akartam csinálni? Beszélni az okszal. Mert most már tudok állatokkal beszélni, bizony. Ah, you're addressing me, a humble ox. How quaint. Van valami furcsa ebben az ökörben, mi az? Nem találkoztál meg önnek, aki tudott volna beszélni ökrökkel? Elturálva jöttél a többiekkel? I suppose I did. Yes. I had quite a life in El Toro. Chewing cud, pulling carts, etc. Mintha hazudna. Nézzük meg. Ah, jó van. Something's off. This creature isn't what it appears to be. Több van benned, mint ami látszik. Megmagyaráznád? No. You are incapable. Mire? Megérteni, vagy mi? Megfélemlítés, megtévesztés. Meggyőzés. Gyerünk öreg fiopletyka. Ördögi vagyok. Megtévesztés. Meggyőzés. Na jó sok bónuszom van. I'll tell you this much. I'm going to Baldur's Gate, with or without the rest of these poor sods. Now, that's all I have to say besides, and I really mean this. Move. Move along. I mean, move. Hát jó. Nem tudjuk meg mi volt a titok, viszont eszembe jutott, hogy le akartam menni a táborba most, hogy megnyertük a harcot, és Willre már nincs szükség, úgyhogy szépen otthon hagyjuk. És elhozunk valami írástudó figurát mondjuk. Nem tudom, mondanám, hogy lézer, de már a neve velem van. Na, Will! Ó, itt egy Volo. Tényleg. Igen? Na. Ah, my good fellow. Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. Nincs mit. I was just settling in and reviewing my latest findings. Mind flayers, cultists, and, of course, your esteemed company. Mit tudsz a mindflayerekről? Why, I'm practically an expert. They've tentacles, you know? Quite shocking. The druid Halson had some kind of mind flare specimen in a jar in his quarters. A replica, no doubt, but truly fascinating to see up close. Jó, hogy meg tudja mondani ránézésre. Harcoltam az egyikükkel. Here, on the Sword Coast. Impossible. Nem csak találkoztam már elmenyúzóval, de meg is öltem egyet. Ez mondjuk igaz? Elmefalu ültette el az egyik lárvájukat az agyamban. That's quite impossible. You'd have undergone ceramorphosis by now. Bárcsak a hitetlenségre választaná a tényeket. Nem számít. Ceramorphosis. Mesélj még. Hát... Kettes. If what you say were true, you'd be a mind flayer by now. You? Infected by a mind flare? Huh, ridiculous. Isn't it? Vizsgálj meg, győződj meg róla magad, természetesen teljesen nevetséges, kételyeket félretéve tartsd tőlem távol magad.
Volo az egy hülye, nem bunkózunk vele, nem érdemli meg. Legyen az első. Perhaps that's for the best. I'd be irresponsible not to debunk such a strange claim. If I just peer in your eye, I could quickly... Oh, dear sweet God! Hagyd abba ki a vállást, de tudsz segíteni? Mindenáron meg akarok szabadulni ettől a dologtól. Ne legyen ez. If we managed it, we'd have a specimen of incredible rarity on our hands. I'll need to research the particulars, however. Give me a bit of time, and I'll have this little issue sorted. Ó, egy jó indulat blazere. Amikor szövetséget inspirálsz Bardic Inspiration-nel 4 ideiglenes életerőpontot kapsz. Hó, az mondjuk nem is rossz. Könnyű páncélzat, nézzük is meg. Tök jó, de szerintem sárgában még jobban néz neki. Sokkal jobb. Kombinál, még a csizmát is. Jó. Na, hát ez egy már egészen értelmesen néz ki. Jaj, Will, mielőtt elfelejtem, hogy miért jöttem ide. Egészen biztos vagyok benne, hogy maradj itt. Egészen biztos. Mik ezek, amiket itt kapok folyamatosan? My condition is worsening again. I need to consume some powerful magic or it may become volatile. Adj Gélnek egy mágikus tárgyat. Szerintem ezt a puzzolgányt is oda is tudom adni. Falt fel nyugodtan. Jó indulat Blazer. Volt még valami... Szerintem ezt is nyugodtan odaadhattam volna neki. Ezt is. Jó, hogy előre legyen így. Thank you. It is a strange experience. Each time anew. Like a lost soul is spelunking through the darkness that is me, only to be sacrificed on the dread altar of the heart. Somehow the second artifact hasn't had the effect of the first. It's somewhat relieved the discomfort, but I fear my hunger hasn't quite... Történik. The magic isn't having the effect it should have. It's not like the last time, like a rainstorm that quells a forest fire. It merely drizzles. The embers still sizzle, the fire remains undefeated. I'm not certain what's going on, but nothing good. Please, I need to think. I need to retrace my steps to a glade of calm and think. Thank you for the artifact. A great deal of trouble it was too. A great deal of trouble indeed. Jó, kit vigyek akkor magammal? A stadiont mondjuk. Úgyis van mit neki adni most. Hello. What can I do for you? Imádom, amikor így köszönöm be. Na, Darling, I thought you'd never ask. Lead on. Jó, azt mondja, hogy ezt oda lehet adni neki. Volt még valami csizma, ugye? Sétáló csizma. Sötétebb bőrkesztyűk.
Mondjuk neki már van egy hatalomkesztyű, úgyhogy ezt inkább mégsem. Pár nyilat odaadunk neki. Nem nagyon szoktam rohangálni, az a baj, de kell neki valami jobb csizma. Hát ha egyszer véletlenül jól jön. Legyen ez. Mondom ez. Így. Így. Talán elmegy. Oké, és akkor igazából ez a 3 megmehet. Vagy Kárláknak odaadom még ezt a csizmát. Mondjuk elég hülyén néz ki, de mindegy. És akkor ez a 2, ez mehet a leltárba. Leltár. Leltár. Mitől is ment fel annyira rohadtul a... Ja, mert van nálam egy hordó, egy lőporos hordó tényleg. Mindig elfelejtem. Na, így rendben is vagyunk. Mehetünk akkor vissza a tieflingekhez beszélgetni. Megyünk egy kört. Ja nem, ide akartam lejönni Kagához, meg Halsinhoz. Na. I thought I had been a good teacher to you. Clearly not. You took it upon yourself to undertake the Rite of Thorns. I ought to exile you from this place. Forever. Instead, I shall listen to the explanation that you owe me. I owe you nothing. Goblins swarmed us like roaches while you stumbled after the past. You chose to abandon us. I chose to protect us. Silence! The rite has been ended. I will allow you to stay. But consider yourself a novice anew. You have forgotten the ways of the Druids, our place in the natural order. You shall learn it all once again, right here. Backslide, and nature's fury will crush you. As you wish, Master Halsin. Az ilyen kegyelem, hogy egészséggel megrontad a nehezen kihívott győzelmet. Isten. Az, hogy egy gonosz végigjátszásban tök jók lennének ezek a Lord Sworn-os cuccok. Túlságosan elnéző voltál a tieflingek és a druidák között rossz a viszony miatta. Nem kell ilyen durvának lenni, Kaga, aggodalom vagy cselekedet, sok dologod lesz vele, finoman szólva és nagy lelkéről rölted tanúbizonyságot. Ez minden, megpróbált bebörtönözni egy gyereket. Hát én amúgy értem, hogy aggodalom vagy cselekedet, de ez akkor is, ezt nem tudom, nekem ez így jó érzésű embernek ez kicsit sok szerintem, úgyhogy... Hát... She shows great insolence, but time will humble her, and the grove still needs her. You will soon see why. But enough of that for now. I owe you my thanks. The grove stands. Nature prevails. And again, I am in your debt. Speak to Wrath. He will reward you for your efforts. Mi a helyzet az én problémámmal? Segítségre van szükségem. Mi történik ezután? Azt tettem, hogy akartam, soha nem érdekelt, hogy ez a hely megmenekül-e vagy sem. Isten. Tomorrow morning, we shall discuss what is to come. Banished. Then banish me.
When the coming army marches, there will be none. Na keressük meg azt a rájt embert, aztán követeljünk tőle valami jutalmat. Smaragd liget. Itt is vagy. You've done it. You brought Halcyon back. Thank you. No, thanks is not enough. May Sylvanus bless you for all your days. I cannot imagine taking on a camp full of goblins was a simple task. Ugye olyan valakinek, mint én, tulajdonképpen elég egyszerű volt. Nem fog hazudni, bár nem volt egyszerű. Vérrel és hangval teli pokol volt, ne is gondolj rá, örülök, hogy Halcyon biztonságban van. To be expected. I'm glad you survived intact. And I promised you a reward, didn't I? Let me show you on your map where you can find the cache. Take this rune. You'll need it. Place it among the pedestals inside our library. When the wolf glows brightest, everything in the vault below will be yours. Értettem. Another stranger come to vex me. What will you do? Hunt me? Grab my tail? Shout until my head hurts? Nyugalom, senki nem akar bántani. Stupid or a liar. Neither is needed here. Go! Hát jó van, bocsánat. A rohadt anyámat, na. Peace. Enjoy it while it lasts. You did this grove a great favor. And now leave the rest to us. Rendben. Na, hol van az a nagy valami, hogy meg kelljen keresni? Nem itt van. Erre jöjjünk. Aha, itt van egy nagy farkasfej. És vele tudok beszélni, várjunk már. The corpse regards you lifelessly. Sötét elf, a neved és látod most. Mi történt veled? Ki ölt meg? Hány sötét elf van odakint? Honnan szerezted a parazitát? Mi történt veled? Scouting. Found druids. Hány sötét elf van odakint? Back at camp. Akkor te távolról jöttél, jó van, hát akkor veled már nem kell foglalkozni igazából. Ned Siranis of the Absolute. Miért szolgálnál sötét elfek uralkodásra születtek? Nincs az abszolútum háza. No houses. All equal in her love. We will. Absolute will rule all. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Hát jó. Oké. Aha, ezt kaptam, farkas rúnája. Oké. Let's see. Hát ez még mindig menő néz ki.
Karpart titkos társaságai. Hoppá. Ó! Jó, Karlach. Mennyi ilyen cucc van itt? Egyszerű méreg, Wyvern méreg, aztán lézernel van egy. Egyszerű méreg nem kell, méreg ellenállás az se kell. Old person. És állatbarátság tekercse, az nem fog kelleni, de ezt elrakjuk az árukhoz. Na! Hárfások. A kartpartiak talán legismertebb összeesküvése, de bizonyára nem jó indulatú a burkolt cselekedeteiben. Forrásaim azt állítják, hogy a titokzatos frakció tagjai írtóznak a hatalomtól, de ha ez így van, akkor miért nem hozzák nyilvánosságra a közjó érdekében a nyomozásaik során feltárt leleplezéseket? Valóban miért? Mert a tudás hatalom és a hárfások megtartják, vagy mindkettőt meg akarják tartani maguknak? Csodálatos árnyék druidák. Mérlegelje egy ember életét egy tölgyfa csemete életével szemben. Melyiket értékeled magasabbra? Tedd fel ugyanezt a kérdést egy árnyék druidának, és a válaszuk megdöbbentő lesz. Ez a veszélyes csoport teljesen figyelmen kívül hagyja az intelligens életet a növények és rovarok életének javára. A természet rendjének kiforgatásával olyan aljas cselszövéseket terveznek és hajtanak végre, hogy már a puszta leírásuk miatt is csak oldalra pillantanál a begóniáitra, jó. Klurd rendje. Az általam kutatott titkos társaságok közül a legkevésbé ismert és ennek megfelelően a legveszélyesebb a Klurd rend. Forrásaim szerint ez a gyilkosokból, csonkítókból és zsarnokokból álló árnyék összeesküvés rendszeresen összejön, hogy megtervezzék szép földünk ártatlan polgárainak tetszőleges számú elpusztítását. Mi több, szeretik ezt. Csodás. Sötét igazságosztók. Míg a nevük felírásától is visszariadok, hogy a lap tisztaságát megörökítsem. Maradjunk annyiban, ők sárt imádják. Uha. Na. Bánat, 1D10. Nem jártas harci fegyverek, taszítás. Elküldjük, hogy odaadjuk Karlachnak, sőt. Vegye fölő. 5, 14, 6, 16. Hát a kard egyértelműen jobb. Úgyhogy leltárhoz adjuk. Druida jegyzet. A smaragd enklávé nem fog segítséget küldeni, még ha kérem sem. Ez a föld sebesült, és a rothadás mély, de mindenhol mély. Nem várhatom meg a segítséget, de talán nem kell egyedül szembenézzem a sötétséggel. Nyári köntös. Nem gyakori ruházott páncélosztály, ellenállás biztosít hideg sebzés ellen. Gél képes elnyerni a mágiát. Oké, hát akkor itt gyanítom végeztünk. Ha csak odafönt nincs valami, de nem fog kiderülni, mert nem tudok felugrani. Oké. Na, és akkor most jöhetnek végre a tieflingek. Egy sötét elfé és egy illithid parazita anatómiai vázlatait sürgős firkálással írt jegyzetek kísérik. A parazita mélyen az agyállományba fészkelte be magát, kétség kívül illithid, mégis úgy tűnt, hogy a gazdatárs nem tudott róla, amíg élt. A tetemen nem volt látható jele, a ceremorfózisnak nagyon furcsa. Az utolsó megjegyzés egyetlen aláhúzott szó megváltozott. Kövessétek a druidát, találjátok meg az üreget, ahová menekül, és jelentsétek nekem. Ne feledd! Te csak egy felderítő vagy, ne támadjatok, ne öljetek meg senkit.
Csak figyeljetek és terjetek vissza, majd én eldöntöm, mi legyen a következő lépés. M, gondolom mintára volt. Gyertyafényes kastély levelei. Ja, ez a válogatott gyűjtemény a Candlekeepből küldött legjelentősebb ilyen levelekből, sőt, a sok közülük száraz beszámoló az égi mozgásokról vagy a titkos rituálék érthetetlen részleteiről. Ez a levél azonban felkeltette a figyelmedet a bölcs Elminsterhez. Az elmúlt év során sok leveledet kézbesítettem Gorion mesternek, ezért szerettem volna én lenni az, aki átadja ezt a szomorú hírt. Sajnos ő már nincs többé köztünk. Gorion és a gyámja nem sokkal azután hagyta el Candlekeepet, hogy az utolsó leveled megérkezett hozzá. Az éjszaka közepén indultak el, de nem sokkal később feltartóztatták őket a Beregoszt felé vezető úton. A kapőr azt mondta nekem, hogy Gorion gondoskodott arról, hogy több támadója is csatlakozzon hozzá a következő világban, mielőtt lesújtott volna rá. Remélem ez nektek is olyan komor vigaszt nyújt, mint nekem. A gyámjának nem volt nyoma. Egy jobb hír, hogy megkaptam a könyvtárról küldött leveledet, és sikerült megtalálnom a kért anyagok nagy részét. Gondosan biztosítottam, és ezzel a levéllel együtt utazik. Tisztelettel, Christian P. Shell, Candlekeep könyvtárosa. Utóirat. Remélem megbocsátja kíváncsiságomat, de megkérdezhetem, miért volt szüksége ennyi információra a Balspawnról. Pontosan min dolgozol? Ugye ez a Baldur's Gate 1 idén keletkezett valószínűleg ez a levél. Aha. Eljött hozzám egy asszony, akit ezentúl R-nek fogok nevezni, aki nagyon feldúlt volt férje, akit ezentúl B-nek fogok nevezni, szokatlan indulataitól. 3 hónappal korábban éjszakai izzadásban szenvedett, és álmából azt kiáltotta, hogy a káosz jelét viseli magán. 2 hónappal korábban a Szarevok nevet vette föl. 1 hónappal ezelőtt nem beszélt másról, mint a trónról, amelyre rendeltetése van. A házaspár tanyáján vigyáztam B-re. Nyugodtan ült az asztalnál, egy ismeretlen könyvet szorongatott a melkosához. Nem észleltem rajta sem átkot, sem utálatos szellemet, sem a mágia jelenlétét. Mégis, amikor rávilágítottam a gyertyalánk fényére magasra emelte a könyvet és felkiáltott. A halál, amit hoznak, felébreszti az apát és általa felemelkedik. Kikaptam a könyvet a kezéből és a kandallóba hajítottam, ahol nem vörös vagy sárga lánga légett, hanem tiszta feketén. Csak egyetlen foszlány maradt, belőle rajta a felirat. Előre látta közelgő halálát és elvetette lényegét az egész földön. B megborzongott és felsóhajtott, mint a rémálomból ébredt volna. Nem emlékezett sem a könyvre, sem a kimondott szavakra. Diagnózis: meghatározhatatlan neurotikus lelkesedés. Kezelés: fokhagyma és dráce növényi tinktúra naponta 3-szor kortyolgatva, amíg a kimerültség fel nem oldódik. Szarevak, akkor ez is a Baldur's Gate 1 idén keletkezhetett. Határfilozófia 5. kötet. A kiadói jegyzet szerint ez a kötet a mainstreamhez túl radikális mágikus elméletet népszerűsít. Ez a részlet a Baldur's Gate főmágusának, Taruna Brinnek tulajdonítható. Gondolom el akarnak hallgattatni, mert azt hiszik, hogy a magas ház egy artificere nem merészkedne arra, hogy az általuk oly szorgalmasan őrzött nagy gondiai folyóiratokon kívül más kötetben publikáljon. De elfelejtik, hogy én nem vagyok olyan nagyszerű, mielőtt a nevemet és a tudásomat kölcsönöztem volna a csodák magas házának és a benne lévő csodáknak. Nem voltam más, mint egy lusta parasztlány, aki szeretett felfelé nézni. És így láttam meg őket először, a lassú és nyugodt földmotívumokat, egész hegyeket, amelyek a fenti égbolton vándoroltak. Később tudtam meg az eredetüket, az ősi nederi birodalomról, amely létrehozta őket, és a maradék mágiáról, amely olyan erős, hogy még mindig fenntartja őket. Nederil varázslói csodákat faragtak az evilági dolgokból, a földet a magasba emelték az ipar és a sport számára.
Még később, miután kiérdemeltem a helyemet a magasházban, tudtam meg, hogy Netheril hosszú árnyékot vetett mesterségünk fejlődésére. Az, hogy a nagy repülővárosaik ostobaságon és lángokban pusztultak el, nem csökkenti a csodákat, amiket tettek, és ez a makacs ellenszenv a tanulmányozásukkal, azzal szemben, amit ők tanultak, a gond tanításainak ellentéte. Igen, az évszázadok során bekövetkezett katasztrófák közül sok a Netherim magokkal való kavarodás gyümölcse volt. Igen, az utolsó fényes bástyájuk árnyékba borult, a tudományukat sár, sötét és pusztító terveihez csavarták. És igen, ismét mondom, akár jóvá hagyja a felsőház, akár nem, a teremtés lángjának tanulmányozása megéri, még akkor is, ha a tüzek felemészenek minket. Ez nem kell nekünk. Akadémia közöttük, nem. Ez a lélekérmék. Azt olvastuk már? Úgy rémlik, igen. Jó, persze nyilván, jó, mindegy. Akadémiai közzététel. Ezt a kutatást független forrásból finanszírozták, és egy Avernuson a 9 pokol első síkján végezték. A Candlekeep nem bátorítja vagy támogatja a halandó lelkek csapdába ejtését. A lélekérmék, mint fogalom, kegyetlenül egyszerűek. A személyes és mágikus eszencia, a lélek összegét egy pokoli vasdarabba kötik, és az ördögök és társaik fizetőeszközként használják. Gyakran kereskednek velük, mert értékükkel zsoldosokat, mágikus tárgyakat lehet vásárolni, sőt, még a poklok furcsa motorjait is üzemanyaggal lehet megtölteni. A lélekérméket azonban lenyűgöző kultúra is övezi. Beszéltem egy ördöggel, aki bevallotta, hogy van egy érme, amit soha nem fog eladni, mert ez volt az alkú, ami miatt előléptették a lemur státuszból. Összekapcsolt egy félelf varázslóval, aki a halála után egy érmének ígérte a lelkét. Meg tudtam nézni a szerződését, amelyet alább reprodukálok. A következő 50 oldal egy aprólékosan megírt jogi dokumentumnak tűnik infernál nyelven, fejfájást okozóan sok lábjegyzettel. Igen, ezt most olvastuk el, jó? Ezt is most olvastuk el. Miért olyan ismerős ez a hely? Ja, itt volt ez a harc goblinokkal. Most nem teljesen értettem, hogy ez hova jön az ajtó. Ó, hogy ez ide köt be? Jó tud. Ugye legutóbb, ha jól emlékszem, ki sem tudtam nyitni, úgyhogy nem tudom, hogy most mitől gondolta meg magát az ajtó, de jó. Jó, örülök neki. Halálról és feltámadásról, ezt szinte biztos vagyok benne, hogy olvastuk, igen. A régióban észlelt bagolymedvék hosszú listája a dátum szerint elkülönítve. A legutóbbi egy napja írt bejegyzés szerint kölyök, a szó többször alá van húzva. Gyertyafényes kastély levelei, határfilozófia, fejlőn szóbeli történetei git és az elmefalók. Ez a könyv több fejezetből áll, minden idézett forráshoz egy-egy fejezet tartozik. Azt állítja, hogy első kézből származó átiratokat tartalmaz a birodalom számos mesemondójának szóbeli történeteiből. Negyedik fejezet Pallidor a fürge, 700 éves, erdőmanó mesemondó az éles fogak erdejéből. Több napnyi csendes erdei tartózkodásba telt, mire a tiszteletre méltó Pallidor nyugodtan felfedte előttem jelenlétét. Minél tovább maradtam, bizonyítva, hogy nem jelentek veszélyt az egészségre és nyugalmára, annál nyitottabb volt a gyengéd érdeklődésre. Ez a történet, amelyet a hűvös reggelen mesélt el nekem, miközben egy kis tüzet gyújtottunk egymás között, olyan volt, amilyet sem azelőtt, sem azóta nem hallottam. Megkérdeztem, hogy kitaláció-e, mire ő határozottan állította, hogy olyan igaz, mint a saját jobb szeme. Réges-régen, a szemem és a fülem előtt, a te magányos tollad előtt, kedves írnok, volt egy népekből álló birodalom.
Vagy talán csak a hit, agyevő lélekvesztők birodalma, Illitiádnak nevezték magukat az elmék gyilkosainak. A git gyermekei meghajoltak, a gyilkosok szolgálatába szegődtek. Egy szenvedélyes nép, egy rideg hit szolgálatára teremtve. A gyilkosok érinthetetlenek voltak, elméjük nagy elnyomó. Nem volt büszke akarat vagy szenvedély, nem tudta megtenni git gyermekeit. Míg végül a számvetés, a forrás ismeretlen, hatalom nem bizonyított, de az események történelmet írnak, a gyávák nem törtek meg, git gyermekei hősiesen küzdöttek, szabadságuk az övék, a gyilkosok meghajoltak és megtörtek máig. Értem. Na, még ezeket nézzük meg. Gyertyafényes kastély levelei. Feltámadás. De nagyon szeretik ezeket a leveleket. Need. Ezt elrakjuk. Továbbra sem értem, hogy miért csinálja ezt a karakterem állandóan. De remélem, hogy long rest megoldja a problémát. Volt. Igen, jó. Akkor átnéztük az egész könyvtárat. Zsír. De csak ki tudom rabolgatni ezeket. Marszín naplója, első kötet. Rendkívüli események, miközben az erdőben meditáltunk, Nettit és engem megtámadott egy csapat goblin egy sötét elf vezetésével. Nem volt más választásunk, mint hogy megvédjük magunkat. De nem ez a rendkívüli, vagy inkább nyugtalanító része. A sötét elf halálakor egy élősködő lény bújt elő a holttestből, és megpróbált elmenekülni. Sikerült elkapnom, és a gazdatest holtteste itt van a dolgozószobámban. Senkinek nem beszéltem a félelmeimről. Netti gyanítja, de jobb, ha nem kérdez rá. Tovább vizsgálódom, mielőtt tájékoztatom a többieket. Kaga válaszokat fog követelni, amiket még nem tudok. Jobb, ha minden további eredményt egy külön kötetben rögzítek, és magamnál tartom, nehogy a kíváncsi szemek rossz következtetéseket vonjanak le. Sietve írt a jegyzet. Kedves Netti, rád bízom a karikát, hogy nyisd meg a könyvtárat. Mindig viseld, pont. Ha be kell menned a páncélterembe, beszélj Ráttal. Nála van a rúna, de nem adja oda senkinek, úgyhogy jó okod legyen rá, hogy megkérdezd. Védd a kutatásomat, amíg távol vagyok, és vigyázz az állatokra. Ne adj halat Tufetnek, kezd el lustulni. Halszínmestere. Megjegyzések sötétel. Paradizrál, halszín napról, halszín pipája. Oké. Na! Itt már nem nézhetek bele. Úgy látszik, csak Halszín irodájába lehetett. Forró teriák üstje. A gerinc mély gyűrődése miatt a füzet kinyílik, és egy bizonyos receptet tár fel. A sorokban lévő szép írás szerint minden ismert bájital ellenszere. Ez az. A recept, ami miatt úgy döntöttem, hogy közzéteszem a jegyzeteimet. A történet talán nem érdekel titeket, de az utókor számára feljegyzem. Nyugodtan ugorjatok a tényleges recepthez. Ültem az elfszongban, a szokásos forró kakaómat szürcsölgettem, a meleg enyhítette a pikkely nélküli kezem fájdalmát. Egy kisgyerek, ember botorkált be az ajtón, rosszul volt, mint egy kutya. Az összes többi vendég látszólag segíteni akart, de senki nem tudott fizetni egy idegen gyerek ellenszeréért. Közben a hozzávalók csak úgy hevertek a konyhában. Mindegyikük megmenthette volna azt a gyereket, de csak én tudtam. Hogyan? Bűnnek éreztem. Recept 1. Üveg ellenszerhez. Szükséges kivonatok, Mugwort Shock, Bullywug trombita szuszpenziója.
Módszer. Lassan csepegtessük a sókat a szuszpenzióba, az óramutató járásával megegyező irányban addig keverjük, amíg a főzet állaga szinte rághatóvá nem válik. Enyhén zöldé válhat, de pusztán esztétikai jellegű és nincs hatással magára az ellenszerre. És ne felejtsd, ha kétség merül fel az alkimiával kapcsolatban, csak emlékezz a 3-as szabályra. 3-szor ugyanez az összetevő kiváló kivonatot alkot. Nagyon jó. I should speak up. Blessed day. I was worried I'd never see Master Halsin again. Thank you for everything you've done. Nagyon szívesen. I don't know if I can ever restore Sylvanus' peace to this place, but I'll have the chance. Thanks to you. Beérkezett tétel, erszény. Alma. Meg egy fűzfű. Hát, jó. Viszont arra gondoltam, hogy... Szóval arra gondoltam, hogy lehet épp az erszénybe elkezdem bepakolni az italokat, és akkor ezeknek is lesz egy külön kis tárolója. Na. Zsír. Mennyivel szebben néz ki így az inventory. Fűzfű. Ja igen, a madár, tele veled akartam beszélni. Wing's still a little stiff, but I'm getting stronger. Akkor jó, meg mindenki egy széjes sugárzok közben. Tényleg kígyóval nem lehet beszélni, ami akarta enni a gyereket? Kagának a kígyója? Na mindegy. Szent medence. I thought you were Halsin. The boar prances around, haunches clenching and unclenching impatiently. Where's Halsin? Promise me a mate. Ott van Halsin, mit járkált az előbb, nem tudom hol van. You think you saved us? You just prolonged the inevitable. Sooner or later, other outsiders will bring trouble to the grove. Istenem. Imádom azt, aki így gondolkodik. I know you stopped the goblins, but I can't stop looking over my shoulder. It makes it hard to sleep at night. Hát túl hálások ezek a druidák. Things are starting to calm down, thanks to you. We can finally get some rest. Köszönöm, na végre. És azon gondolkodom, ide egyszer már lejöttem ugye, de nem vagyok benne biztos, hogy mindent rendesen megnéztem. Vagy körbenéztem. Van ilyen érzésem, hogy valamit itt hagytam. De a térképen nem látom, hogy hova lehetne innen tovább menni. Talán lehet, hogy csak hülye vagyok és halucinálok, nem tudom. Na mindegy. I hear the goblin leaders met their ends. Unfortunate for them, but very fortunate for the grove. Nagyon szívesen. We wasted so much time fighting each other. Sylvanus taught us a lesson by letting an outsider save us. Ez így van. The air feels different. Colder. No more. Sylvanus a töltsve atya a természet és a páratlan igazságosság istenének faszobra. Aki a bálvány közelében van, úgy tűnik jobban megérti a természeti világot.
Mi lenne, megpróbálnám ellopni? Aj. Firkát jegyzet, van csak egy halszín, nem jön ilyenkor a táborban? With the leadership dead, no attack will be mounted on the grove. I am in your debt, my friend. Remélem ez a ligeted megérte a vérontást, mi történik ezután. Nincs több késés, mondd el, mit tudsz a Moonrise-val való eljutásra. Soon. First, I must set matters to rights in the grove. And you should celebrate your victory. After being dormant for so long, your infection is unlikely to produce new symptoms spontaneously. Tomorrow morning, we shall discuss what is to come. Hát jó. Hát jó. Akkor beszéljünk a tieflingekkel. Nem maradt itt más hátra. Jaj, hát tényleg Astariont át kéne festeni. Hát nem egészen így képzeltem el. A vörös festékkel, de hát ez van. Fura. Na mindegy, hosszú íj. Beszéljünk ezzel még egyszer, most megint lett egy pár dolog, amit el tudunk adni. But you've helped us take the first step. Of course. Tekercsek, igen. Hát ugyanilyet, vagy milyen? Ja, hülye vagyok, bocsánat. Kell egy ilyen. Oké. És ugye ezt nincs pénzed megfizetni. Mit vegyünk? Mocsár zöld festék, világos kék, sárga, zöld, sárgát azt veszek magamnak, mert az elfogy lassan. Hanem el is fogyott már, zöld festék. Tessék, örüljél. Menjen fölfelé a szimpátia. Na, beszélgessünk. It was you, right? Who took care of the goblins? I knew you were a good one. I nearly dispatched those goblins myself, but it seems you managed well enough. And why wield a masterwork where a butcher's blade will do? My thanks, truly. Glad to see some goblin blood spilled for a change. Sick of running from those rats. Ezt esküszöm, nem tudom, miért csinálom. We couldn't have held them back on our own. Thank you. We didn't die today. Tomorrow, perhaps, but not today. Thanks to you. Ó, itt vannak. Ja, igen, ezek a Rabella szülei. One sorrow ended, the next soon to begin. Baldur's Gate, we're coming. Back to worrying about road rations it is. So many mouths to feed, but, well, that's not a bad problem to have. Thank you, truly. Let us go! I wish to feel the road beneath my hooves. Taste the fresh grass. The younglings are a nuisance. But the road would not be the same without them. Thank you.
Ki ez a Balduron? Stop squirming. Heldrel didn't want us, and those druids sure as hell didn't either. But you risked your life for us. I left my sword in the cave. Don't tell, but I don't want to touch it again. Bah! At your age, I'd already spilled my own cousin's blood. Face your fear, or it will devour you. Laser, mi a szar? Mi a halál? If there's fighting, you run, and you do not stop. It smells bad out here. I want to go home. Give me a kiss. I'm glad you killed all the goblins. I hope you made them scared. Ez biztos. Now, stop squirming. Gods, it seems we might actually make it to the city now. Hope the neighbors are a bit more welcoming. Hey, hova lett? Hova lett a csaj? Miért került oda le? I knew this would come right if we just stayed positive. Not that your blade didn't help too. Don't know why everyone's cheering. We're just going back on the road. Mattis says we should say thank you. Mattisnek igaza van. Thank you. We're not in the clear yet. Keep sharp. Thank you. You do good work. If you can handle more than goblins, might be I'll have use of you in Baldur's Gate. Always a deal to be done, even now. Igen. Na. Egy setörtekercs. Kitemelt medve. Kolosszus elixírje, éjjellátás elixírje. Tolvajszerszám, hipnotikus mintatekercse. 2 dolgot megveszek tőle, aztán kész. Try not to die up there. Jézusom, már 3 elmenfalót felszedtem? Vagy ilyen parazitát? Ez nem jó. I'm glad you didn't die. No discounts once I'm running the wider Baldur's Gate mind. Jó fej. Itt még vannak. I'm glad you came through it alive. We owe you more than we can repay. With the goblins dead, we might actually make it to Baldur's Gate. You took care of the goblins. Nice work. I'd have put good coin on you running off into the sunset, but you did it. You stopped the goblins. Thank you. Ez nem az a csaj, aki benn volt a házban, és nem tudott fölállni, mert lebénult deréktől lefelé. Nem tudom, hogy került ki. He'd be proud of you. I know he would. I'm sorry I wasn't there to help. That'll change from now on, I promise. Jó, velük nem lehet beszélgetni. I expected goblins at our gate any moment. Glad to say that you made a prettier sight. Watching gods. While I was training children, you were out cutting down an entire goblin camp. Hát igen. Lehet még egy kicsit fényezni. De hol van a...
Hol van a Bard csaj, vagy nem jött velük a Dalfira? Majd mindjárt megnézem. What a mess. I wonder if the goblins have anything valuable on them. Innen nem látszik. Veled viszont még nem beszéltünk. That's it. We can head to the city. Don't know about you, but I'm ready to start my life again. Viszont itt megpillantottam, hogy itt van Alfira, aki léggitározik éppen. I'm going to have to write a song about you now, aren't I? But truly, thank you. It's nice to be done with the sad songs. For a time. Helye! Na, emberek! Szerintem körbe kérdeztem mindenkit, körbe beszélgettük magunkat. Úgyhogy tök király. Mintha így hagytam volna pár dolgot, vagy hogy mondjam. Mondjuk ide nem lehet feljönni, mert nem olyan a... Tehát nincsen egy ilyen kontúrja. De itt volt Zevlor, nem? De nála voltam Zevlornál, nem tudom, mert csak ennyire... Láttam azt, ami itt van, na mindegy. Itt szedtük össze Karlakt. És igazából akkor lehet, hogy mehetünk is. Vagy megpróbálom elintézni most a maradék goblinokat. Egy long rest után, mert ugye most már muszáj pihenni egyet. Úgyhogy menjünk. Think of it. No more caves, no more tents, no more running away. We'll be in a city with roads and markets and homes. Look at them all. Guzzling poison like we've the right to be happy. Hát de joguk is van ünnepelni. Megmentettem őket. Természetesen ne fog, hogy önszentávol ilyen kellemetlen. Igazad van, ez komor alkalom kellene, hogy legyen, de nem kéne, egy komor legyen egyáltalán. Túl lehetük, ezt mindig érdemes megünnepelni. Nem fogom győzködni, hogy igyon egy-két sört. Mert én is ilyen tag vagyok, mint az Ikaron igazából, tehát én eleve nem járok bulikba, aztán hogyha megyek, úgyis ott ülök a sarokba, aztán malmozok. Úgyhogy ennyi. Not everyone. We lost people, and it's like they don't even care. But I care. And I won't drink myself into a stupor to change that. Jó van, attól meg nem kéne az ünnepet rontani. Gex, már volt. Will. Yeah, hells. I was hoping you wouldn't notice I was gone. Te nem végeztél elég jó munkát. No. I'm deeply proud of you. A touch less so of myself. In truth, I don't feel in a festive mood, and I didn't want to cast a grey cloud over the night. I'm a devil. I love the people from the Grove, but I unsettle them deep down, as I seem to unsettle everyone nowadays. You don't want a devil at your party. Claws will pop the balloons, you see. And the sweet cakes don't taste half as good as raw eggs with this blasted forked tongue. Nem nyugtalanítasz, nagyon szép szarva, és vannak irigyellek, ugyan már túlzal, nem sok minden változott. Hát sajnálom, ha rosszul vagy, hát most
I'll be fine. Mit tudok erre mondani? Seeing you has cheered me more than you can know. But off with you. This is your day. Have a dance. Enjoy the music. Táncolni akarok veled, persze. Nem látod, miért követtelem élet bácsikat mennel tisztelni adni nyugalom. Tényleg lehetetlen, hogy diplomatikus válasz. And I'll be back to my old self. Promise. Still, it's a night to remember. You've made sure of that. Hát jó. Hát jó. Everyone seems to be in high spirits. Strange. You know who I never thought I'd find myself caring for? Menekültek. Én, hadd találjam ki te magad. Skár. Aj, de bunkó válasz lenne. Nem, magával igenis törődik velem, nem hiszem, menekültek. Exactly right. Never gave them much thought. Certainly not that bunch in the grove. Yet we came through for them. We saved their lives. Odd. Úgy hangzik, mintha a bor veszelne, nem is olyan furcsa helyesen cselekedtünk. Aggódsz, hogy Sár nem fogja jóvá hagyni? Something like that. I was taught to reject anything that distracted from Shah. But there'll be time for penance later. Shadowheart trails off and glances around at the party. She turns back to you, mildly surprised you're still there. I thought you might have wanted to mingle with the others. Meg akarsz szabadulni tőlem? Most csak rád van szükségem, de nem. Nem, úristen, hogy iszik az? Ott van a kardja a pohár alatt, na mindegy. Gondolom igen, kellemes estét. Erre majd később lesz idő. Van valami érdekes a általános festék. Szárny és rózsaszín festék. Próbáljuk ki, egész eddig sárgában voltam. Most kipróbálom, hogy ez milyen. Ergya. Jó tudni. Nézzük meg ezt. Ez tök jó, és nem is kell hozzá átszínezni a többit szerintem. De úgyis átfogom, mert kényszeres vagyok. Na, akkor színezgessünk. Jaj! Tökéletes. Na. Ünnephez vagyunk öltözve. Hope you're enjoying the night, hero. I certainly am. Cheers to many more like this. Köszönöm szépen. Karlak. Would you look at this place? All these people happy because of us. It's nice to be somewhere where good is still possible. And with good potations too. Voltak ilyen partik az Avernuson? Not so much. You spend the whole time avoiding swords and schemes. Plus, people just get nastier as the night wears on. I tried to make friends at first. Learned my lesson fast. Better to keep to yourself in hell. Érezd jól magad.
You too, soldier. Enjoy yourself tonight. You've earned it. Ez így van. You know, I never pictured myself as a hero. Never thought I'd be the one they'd toast for saving so many lives. And now that I'm here... I hate it. This is awful. Ez hülye ez a sztori. Aj, jó dolgot tettél, szedd össze magad, érezd jó magad. Tényleg életeket menteni szörnyű. Nem is olyan rossz, gondolja az összes goblinra, akit megöltál. Mondjuk Astarin, az pont nem öltünk egy darab goblint sem, de mintha ott lett volna. True. That was fun. Still, I would have liked more for my trouble than a pat on the head and vinegar for wine. A goblinok vadabb bulit rendeztek volna, hát ez biztos. I'm just looking for a little more excitement. A little more fun. És mi a te elképzelésed a szórakozásról, ez jobb. Ha nem azt jelenti, hogy meg akarok kölni valakit. Jó. Kell jelentetnünk egy kis minőségi időt, nem. Állandó veszélyben való illet nem elég izgalmas neked? Not at all. I was hoping for companionship. And, well, maybe a little death. Figuratively speaking. Not with you. Just to be clear. I mean, can you imagine? No. Anyway, don't let me keep you. I'm sure you have someone else to sniff around. Isten. Soon, when you rest, I will come. Jaj, lézer. Soon, when you rest, I will come. Hát jó. Várom. Hol lett a kutya? Meg akartam simogatni. Ott vagy. Mollal. Ne menj el! Isten. You came through for us. That's a change from most adults I know. Ne legyetek olyan szigorúak az idősebbekkel. Valóban, és most tartozol nekem, hogy veszélyesen közel állt a pókhoz. Mit csinálsz itt? And that sounds like the wine drowning your wits. Go on, enjoy yourself. I've squirreled away a few extra bottles. When the barrel's tapped out, I'll be there to save the night. For a price, of course. Volt egy ilyen osztálytársam amúgy, ki full ezt csinálta, mint a mol, hogy már így elég fiatalon elkezdett üzletelni minden szarsággal. Jó érzéke volt hozzá, azt meg kell hagyni. Na, hol a kutya? Ott van. Megsimogatják! Hát ez tök menő. Patience? Have you no respect for showmanship? Having performance issues, Roland. Hush you, and behold! Adoring applause? You're too kind. Remember when he could barely cast that? They grow up so fast. Never have I met such troglodytes. Now, pass the wine. An adoring crowd, fine wine. I dare say this place is almost civilized. Láttam a bűvészmutatmányt, nem nevezném Liát és Kat rajongó tömegnek. Gondolom örülsz, hogy itt maradtál segíteni. Meglep, hogy még mindig itt vagy. Azt hittem, hogy mostanra már Baldur's Gate felénél jársz. Nem gondoltam, hogy Chileók alatti buli a te elképzelésed a szórakozásra. It isn't. But when one is forced among the common folk,
It helps to lower expectations. Once my training with Leroican is complete, I'll put on a real show for them. Look at them. How happy they are. We did that. Mi a helyzet veletek hármatokkal? Jól érzitek magatokat? Örülök, hogy itt maradtál. Szerintem a Pia többet tesz, mint mi. Mi? Minden munkát elvégeztem, láttam, hogy amúgy igen, de nem akarok ilyen bunkó lenni, úgyhogy... Yeah. Don't tell Roland, but his magic show might be the highlight. He's been doing them since we were little. He'll make it big in Baldur's Gate. I know it. I need to dance! No. No, I need to lie down. I like these people. They're joyful. It's contagious. Sherry! That's infernal for cheers. Or possibly turnip. Tudom használni a gél távcsövét. I spy with my little eye. Nothing of note, really. Ha. Thank you. Spontán köszönj nyilvánításig gyanúsát tesznek. Come now. This is a night for celebration, not suspicion. I thank you for seeking me out. Amid all this merriment, I wasn't sure we'd have a chance to speak this evening. Were our bond a little stronger, I might even have shared a moment of magic with you. Alas, our fledgling acquaintanceship has not yet taken flight. Such intimacy will have to wait. Another night, perhaps. Értem. Volo! Vololó! Aha, there you are. Come now, settle in. I do hope you have partaken of something bracing. This may well take us all night. Ez mit akar? But I am engaged in celebration of the purest form. Commemoration. If we are to write your legend in the stars, then we must first give you a name. That ballad was but a crude preview, a frame without its crowning jewel. Your nom de guerre. Something iconic, but not too much of a mouthful. We don't want to exclude the common folk after all. I intend this tale to enrapture all. Mi a helyzet a Groove Keeper-rel? Goblin's Bane. Nekem már van, nem kértem senkit, hogy írja meg a történetem, de hogy nem, Volót megkértem. Vagy hogy legalábbis, hogy írjon bele valamibe. Van valami elképzelése? Nincs valami érdemleges dolgod, amin dolgoz. Far too much? This is the very problem. If you could set aside your many triumphs, carry out one defining act, not to belittle your achievements to date, of course, but besting a dragon, a giant, a god, perhaps? I must deliberate. Go, enjoy your evening. I shall have work for you in the days to come. Ez hát jó. This might be the wine talking, but I'm feeling inspired. Thinking of writing my next song about you. But I need an angle. Any ideas? Mi a helyzet a bátorsággal klasszikus dalanyag? Láttad ezt a testet bűnlelményekelnek róla? Tényleg inkább ne tedd, ha meghalom a nevemet egy dalban, az életed elveszett. Lord Swan énekelj a felszíni manókról és arról milyen mocsmosak és szállalmasak. Dalnok csak annyira legyen igaz, amennyire az igazi költészet megengedi. Magamról akarok dalt, akkor magam írom meg. Legyen ez. But of course, you achieved something far beyond mere fact. That deserves to be remembered.
Ez így van. Kezdjünk el zenélni valamit. Megint egy ilyet. Teljesítmény sikertelen. Nyilván lézoltak Astarion, az így magasról tojik az egészre. Jaj. De ez annyira jó, hogy belerakták ezt a funkciót, tehát egy számomra a 10-es skálán ez a játék csak azért érdemel egy pontot, mert plusz egy pontot inkább úgy mondom, mert ez benne van. Hogy le lehet állni zenélni, és a környezet ez így reagál, ez tök király. Na jó. Kivel? Beszéltem mindenkivel, ugye? Zevlor, Halsin. Go on now. Don't waste a night like this talking to me. We'll discuss your problem tomorrow. Gondoltam, talán meginnál velem egy italt, a beszélgetésen kívül más dolgokat is csinálhatnánk, ezeket biztos nem fogom megnyomni. De most már szeretném jobban megismerni, ez se. Fogad meg a saját tanácsodat. Later, perhaps. Don't worry about me. A night under the stars amidst nature's creation is just what I need after being locked up in the goblin's dungeon. Go on, enjoy yourself. Seek out some wine before it runs dry. There are a lot of thirsty people around here. Úgy hallottam, Molnál van a bortartalékunk. You have no idea how good it feels to see these people smiling. The singing we could probably do without, but even so. Mi a baj az énekléssel? Háj. Vigyarsz, azt gondolom, így pont telivel kakíja az egészet. Fate spins along igen. as it should. Dost thou require a new ally? Or mayhaps a resurrection instead? Hát, jaj, ő is megsimogatja. Hát akkor igazából szerintem így, hogy van, amit még mondatok? Are Roland and Leah actually getting along? I know you cut down a horde of goblins, but this is far more impressive. Több mindent is mondanak. Elturel was the last time the three of us talked like this. Let's hope it lasts until Baldur's Gate. I expect Leah and Cal to demand yet another showcase of prestidigitation, so I'd like a moment to myself. Cheers to a night we won't remember. Nem is tudtam, hogy többfélét is mondanak. Do devils even grow, Turnips? Can't all be souls and flesh of the damned. Do devils even grow, Turnips? Lie down. Then dance. Lie down. Jaj! Away and have your fun. I have a myth to make. Your song was coming along. Then things began spinning. Worry not. I shall return to it at first light. Go on. The others will kill me if I keep you all to myself. Oké. Na jó, jó, szerintem mehetünk aludni.
frightful and fierce. That's more like it. How many goblins did we kill? 10? Let's make it 20. That's my Jaj. Jó, menjünk aludni. Dió, együnk egy diót. Együnk birkacombot. És sertéskvász, kéne valami zöldség. Az vagy az annyira pont nincsen. Répa, hagyma. Legyen egy bor. Legyen egy leves. Lépesméz, mondjuk azt inkább reggelire kéne, de tök mindegy. Buzz of celebration quiets to a soothing hum as you approach your bunk. You've picked up a few pleasant memories on your journey amongst your struggles. Your heart skips a beat. What treasures might this night bestow? Oh. Gift train relentlessly. We know our bodies inside and out. Kell az index kéne. Let me show you. Close your eyes and submit. Hát, nincs hol látod magad nekem. Csináljuk, amit mond. A pause, and then the flicker of a tongue across your neck. Open. Taste. Good. Lower. You awake in pain. Your back, your hands, even your tongue ache. It's time to rise. Dawn is upon us. Time for pleasure has passed. I might take more later, should my whims so carry me. Up now. The sun soon rises. Every breath, every blink proves exhausting. A long day awaits you. Hát ez I trust you jó enjoyed volt. your evening. After all your efforts, it was well deserved. It may be some time before you're afforded another such night. There is much to be done, and I promised I would help you however I could. I'm certain a cure for you can be found at Moonrise Towers, but it's complicated. The journey specifically, it's extremely perilous, though it seems you're well accustomed to navigating danger. Finally, we're catching up on our puppet master, and the hunt ends at Moonrise Towers. Azt te csak hiszel, Astarion. Mi olyan veszélyes benne? To get to the towers, you'll need to pass through a terrible place. A cursed place. This curse shrouds everything in shadow. You will not find life, light, or anything natural there. Any who linger are
twisted by the curse. They become shadow beings, tormented, dangerous souls. Úgy tűnik, nincs más választás, meg kell találni a hangját. Hogy átírsak, mit javaslom, az abszolút erőjel viselnek egy ilyen helyet. So it seems, though I don't know how. You'll have to choose your approach carefully. You could go overland, along the Risen Road or through the mountains. Easier at first, but you'll run into the shadow curse eventually. You could also go under. There is a tunnel somewhere in the ruined Temple of Selûne. It leads to Moonrise Towers through the Underdark. Long ago, a man called Ketheric Thorm built a secret stronghold deep down there, before rallying a whole army of Dark Justiciars, Shah worshippers. Aradin and his lot were looking for a way down there. They were promised riches if they retrieved a relic called the Night Song. But I think there's more. From this stronghold, Ketheric's forces could access both the Temple of Selûne and Moonrise Towers. But he was defeated before he could launch an attack. If you can find this place, I'll wager it will reveal a more direct path to Moonrise Towers. And maybe even bypass the worst of the Shadow Curse. Ismerem a mély sötétet, ha halálos, száraz földön fogok utazni. Az alvilág az otthonom, jobb ezt az utat választani, kockáztatni ezt az átkot. Anything is preferable to risking the Shadow Curse. I would like to join your camp, if you'll allow me. I can offer my skills, my counsel. I've long sought to return to Moonrise Towers. It seems our fates have aligned. Fura volt. Volt így pár voice line, amit nem úgy hangzott, ahogy kellett volna, na mindegy. Hogyan találom meg az átjárót a mély sötéten keresztül, akkor menjünk. Te is szeretnél eljönni a Moonrise-ra? Miért? Mi a helyzet a ligetben, azt mondd meg. I've chosen a successor as first druid, Francesca of the High Forest. A bird's already been dispatched to summon her. Az kicsoda. Precisely. Who indeed? You do not know, and neither do any of the others. The Grove needs to move beyond the mistakes of the past. What it needs is an unknown quantity. An outsider who can enforce the Oak Father's teachings without bias. This is why I chose Francesca. She will restore simplicity and purity to the Grove in my absence. Nagyon okos vagy. Nem fog ez neheztelést okozni, úgy hangzik, hogy a liget jó kezekben lesz, mennünk kell. Indeed. We've quite the journey ahead of us. I advise you start in the Temple of Selûne. If you find the Dark Justiciar's hidden entrance, it could lead you all the way to Moonrise. Do not be so impatient to move on as Halsin. As ever, the Githyanki Kresh remains our priority. Hát amúgy már csak sztori szempontból is igazolni lézelnek. Ja, és most mi van? Mehetünk tovább, ennyi? Ó, Gale. It is a strange experience. Each time anew, like a lost soul is spelunking through the darkness that is me, only to be sacrificed on the dread altar of the heart. Somehow the second artifact hasn't had the effect of the first. It's somewhat relieved the discomfort, but I fear my hunger hasn't quite... Mi történik? Segíthetek valamiben? The magic isn't having the effect it should have. It's not like the last time, like a rainstorm that quells a forest fire. It merely drizzles. The embers still sizzle, the fire remains undefeated. I'm not certain what's going on, but nothing good. Please, I need to think. I need to retrace my steps. De ezt már mondta nekem. And think. Thank you for the artifact. A great deal of trouble it was too. Ezt egyszer már elmondta. A great deal of trouble indeed. Kicsit furán viselkedik Gale. De ha már itt vagyunk, akkor el is viszem magammal. What's on your mind? Hát Karlak az jár a fejemben, hogy
Itt hagylak a táborban. You don't mean that. Oh, fine. I'll be here eating dirt or whatever. Jaj, szegény. Na, Gél, gyere! What's on your mind? With pleasure. Lead on. Na, ezt elküldjük Gélnek. Gél pedig megnézi, hogy... Ja, ilyen kell neki. Csodásan fest. Pókjárás csizma, egyszerű csizma. Tudod mit? Vedd föl. Na! Még Volóval beszélünk egyet. Hú, szegény Scratch eléggé bebugolt. My good fellow. Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. Kutatásod során találtál valamit, ami segíthetne ezen a parazita problémán? Jaj, nem most akar megműteni? Ugye nem? My research turned up a rather brilliant technique that seems quite actionable. It's not too deep, just behind the orbital socket. I could attempt an extraction. I've a needle in my tunic after all. Ne. Hányszor csináltad már ezt korábban? I assure you, I've dreamt of it 1,000 times over. Nem akarom. Volo carefully holds one of your eyes open and begins to prod uncertainly with the needle. Don't fidget. The needle must slip behind your eye, not through it. The needle finds the gap between eyeball and socket. Volo frowns and begins to push. Pain shoots through your body. The needle snags on your optic nerve. I think I have it. The needle seesaws back and forth, plucking the nerve like a harpstring. Oh, bother. There's some obstacle in the way. I shall need a more robust implement. Ez hülye. Ez akadály a szemem, hát amúgy... Amúgy tényleg. Aj. Nem akarom az elsőt nyomni. De az a baj, hogy még egyszer sem mentem rá, mindig elküldtem a halálba utána. Ó, Istenem. Mit csináljak? Nem mentettem mi. Mi van nálad? Villámtekercs, ezt elfogadom. Gyógyitalokat is elfogadom. Ezeket is elfogadom. Állatos cucc nem kell, Burning Hands. Burning Hands az jöhet. Nem akarok, mit akarok nyomjak. Túlságosan érdekel, hogy mi van. Mert azt tudom, hogy később majd egy bizonyos valaki, aki hát ha még nem játszottatok a játékkal, nem tudom, de valaki ki fogja majd hát szedni a szememet elég csúnyán, és az ki fogja cserélni valami másra.
Aminek nem tetszett a hatása. De hát a Volo is valami ilyesmit fog tenni. Jó csináld. Volo carefully withdraws the needle from your eye, then reaching into his bag, he produces an ice pick. Nem láttad a fejemet? Nem nézek ki normálisan. Jézusom, nem akarom nézni. Now, don't move. Cold metal presses against the skin beneath your brow. And then... tap, tap, stab. Do you feel that? Huh? I think we have the blighter on the run. Mik ezek az opciók? I agree. It's a feisty critter. Volo tears the pick from your brain with a violent jerk. Your eye plops down into the mud. He pauses, looks down at your eye, and recoils slightly as it sinks into the mud. Szerinted normálisan nézek ki, Volo? There appears to be an amount of cosmetic damage. Nem mondod. Nem látok az egyik szemen keresztül, mindig mások egy segítséget, minden rendben van, azt hiszem kiütötted a szememet. Please, try not to overexert yourself. You're in a rather fragile state at present. I can't help but feel partly responsible. Részben felelősnek érzi magát. Ez bolond. Ad egy műszemet? Ez komoly. A far superior relic to that old jelly you were chained to. Try it on for size. And, it was very nice to have met you. I'm sure you'll sort out your little brain problem one way or another. Far away from here, if you've a heart. Terribly sorry, my friend. Ta. Volo, te szemét állat! Ez csak úgy elfutott. Mit csinál ez? Volo helyettesítő szeme. Volo kísérlete során a szemidegeden okozott sérülést visszacsinálhatod, így láthatod a láthatatlan lényeket. Láthatom a láthatatlan lényeket. Látni a láthatatlant. Állandó, az permanens. Láthatatlan lényeket látsz 9 méteren belül, a lénynek sikereseknek kell lenniük egy ügyességi mentődobáson, különben elveszítik láthatatlanságukat. Ez mondjuk nem rossz. Jobban tetszik, mint a másik. Hát jobb pont semmit nem látunk. És akkor Volo ez most itt helyett a francba? Elrontotta a szememet és elhúz? Ezt csinálja? Ez gusztustalan volt. Gusztustalan és undorító, és nem akarom többször látni. Aj. Vigyem Shadow Heart-os lézer helyett. Az a baj, hogy most olyan harcolgatni megyek. Ugye maradék goblinokat akarom kicsinálni.
Úgyhogy inkább maradok lézernél. Azt a rohadt életben, ez olyan hány inget 2 volt. Na mindegy. Egészen undorító volt. Jó, kiváló. Olyat akarok csinálni, hogy feljönni ebbe a toronyba. Ahol itt van ez az írástudó goblin. Hát... végül is sikerült. Na jó, tudjátok mit, azt hiszem itt az idő meghívni Lumpot. Én azt hiszem itt az idő. Jöttök? Nem úgy tűnik, mint a lumpék jönnének. Nézzük, lebuktak. És hogyha most... miért nem ők jönnek? Illetve miért nem jönnek lumpék? Ezért fizettem nekik. Istenem! Jó, próbáljunk egy magassági fölényt tartani. Nyilván ezt nem fogom tudni. 60, 42. Mondjuk oda mehetek egy teleportációs nyillal, nincs elég hely. Nincs elég hely, út megszakad, nincs elég hely. Nincs elég hely. Hát akkor nem megyek oda teleportációs nyillal. Jó, zsír. Gél, te is gyere föl. Én azt mondom. És van valami jó kis területre ható varázslatunk? Shocking lesz, varázslövedék. Őrület koronája, mondjuk lehet, hogy ezt elnyomhatnám a trollnak. Vagy valamelyik goblinra. Jó. Aztán gyere elrébb, Lézal. Lézal az egyetlen, akivel talán maradhatnék ide lent. Vele csak ide jövök. Talán lehet egy orbitális hülyeség lesz, amit csinálok majd, de... ez van. Jó. Rácok, nincs itt lump. Nem jött meg lump. Ez baj. Megszakad az út. Ó, Istenem. Jó dolog ez az őrület koronája. Valami irgalmatlan területre ható varázslatot kéne feldobni oda. Nincs is Fireball scrollom, vagy valami? Lézert nem hagyják békén.
Gyógyítsd meg, hátra löki, teleport, villámnyélvessző. Hát ez nem volt túl satisfying, jöjjünk visszább. Nem hisz, hogy az ogre nem humanoid. Jó. Gyere hátrébb. Lézer veled mit csináljak. Mondjuk föl tudnék ugrani idáig, szerintem. Nem tudom, miért ilyen furán jelenik meg. Túl messze van. Jó. Ez jó volt. Nincs valami gránátod? Nincs. Francba. Jó. Ez jó volt. Oké. Aj, most meg ezt kell nyomja a concentration-t itt. Rányomjuk az ogréra. Félelmetes nevetés. És még rálövünk valakire. Az út megszakad. Istenem! Nem jó ez a hely. Oké, a Starion. Útban van. A Starionnal annyira nem tudok itt mit csinálni. Ez valami félelmetes. Túl magas. Az, hogyha megtámadom, véget ér a nevetés. Na jó, mindegy. Akkor mindegy. Na még egyet.
Jó. Lump még mindig nem jött meg. Az a probléma. Tudok valamit támadni bónusz actionből? Aha. De csak egy ilyet. Amikor inkább leugrok ide. Mondom, leugrok ide. Én nyomok rájuk egy Thunder Wave-et. Jó. Ajjajjaj. Istenem, Gél, miért vagy ilyen szerencsétlen? Itt van Krolla. Jó. Nem tetszik, hogy itt hílelik egymást. És azt sem tetszik, hogy lézert mindjárt kicsinálják. Jó, ez ugye szerencsére bonus action. Jó van. Te sem tudsz felugrani, mi? Hát ez nem elég, lézer nem elég sajnos. Egy élet, 7 élet. Ez hogy egyet már ki kéne csinálni, mert nagyon sokan lesznek itt. Jó, legalább ki van ütve. Hát ez is valami. És most ez ide jön lézerhez. Szerintem ezt itt tölthetem majd újra. Főleg így. Főleg így. Let's have a little fun. Nem lehet, hát ezt nem értem. Rejtőzködés sikeres, nem lehet, hát de ezt nem értem, miért nem tudom megtámadni ezeket. Ilyen ors támadással. Esküszöm, nem értem. Hát ez egy nagyon kellemetlen helyzet, az a baj. Főleg így, hogy ezt csinálod.
Nem erre kellett volna jönnöm, hanem a létrán felmászni itt oldalt. Az a baj. Itt. Isten! Szedjük fel a gihet. Nem jön lump, és ez bosszat. Jól kell kezdeni kilövöldözgetni őket, nincs mese. Hát én elávolnám neked, Gél, csak az a baj, hogy minden egyes alkalommal te esél össze először. Nem erre akartam elhasználni, de... Azt hiszem, nincs más választásom. Vagy nem volt más választásom. Azt a rohadt. Az vagy, hogy géllel nem tudok valami területre hatót nyomni. Pedig kéne. Jó. Oké. Hát talán ez az időről az Ice Knife, de azzal meg nem tudok. Nem tudok olyat nyomni, hogy jó legyen. És csak nem dög lesz vele. Idejök a Goblin táborba, és egyszer sem az történik, aminek ideális esetben történni kéne. Az a baj. Alvás 24 életerő, az 7. Őt el tudnám altatni, az 12. Aha, az ogrét már nem tudnám. Ő még benne van? Célpontot nem látjuk. Akkor azt csinálom, hogy ide jövök. Ha így már jó. Jó. Oké, gyerünk. Jó, 3-at is sikerült elaltatni, zsír. Gyógyítsunk. Magamat.
Uff, jó. Ne ébreszt fel, hé! Ez nem ér. Az a baj, hogy hátrányból dobok. Rohadt életbe. Á, Isten. Jó, ez jó volt. Ez alszik. Bónusz actionből rálövök. Jó, kinyíródott. Oké. Jó. Na mi van, Ogre, mit csinálsz? Semmit, értem. Az is jó. Próbálj meg elrejtőzni, jó. Gél, mit csináljunk veled? És túlélte a rohadék. Oké. Tudok úgy nyomni Shattert, hogy benne legyen mindkettő? Elméletileg igen. Jó, hát a... szegény hobgoblin nagyon meghalt. Ó, és ez ő! Ó. Na, az Ogre is kicsinálódott. Csú, basszus. Arra azért nem számítottam, hogy pont Laser fog meghalni egyedül. Én Gale-re vagy Asterionra tettem volna a pénzemet. Basszus, mindig elfelejtem azt az izét ott lent, vagy fönt. Jó. Hát ez volt valami. Ez a harc is volt valami. És akkor elméletileg goblinokkal idekint végeztünk. Hát nálad nem volt semmi, nézd oda. Azt már megnéztem a múltkor. Azonnal felszedlek, Laser, ne izgulj. Rád hajlandó vagyok elpazarolni egy tekercset. Egyetértek. Ez így van. Kérdésem az, hogy... hol van a kifbagolymedve? Feed if you must, Astarion, but give me so much as a hungry look, and I'll drive a stake through your heart. I do so very like spicy food.
Hol van a bagolymedve? Lehet én már megették, mert nem jöttem időben. Sajnos ilyenekre figyelni kell ebben a játékban, az a baj. Ó, egy dob. Astarian is dobos lesz. Hol lett a törpehas, amit felvettem? Ott van. És miért került ide? Mert nem tudom megenni. A ropogósan megbarnult hús közepette csak egy pimasz köldökre utaló jelet láthatunk. Jó, inkább eldobom. Ilyenekre nincs szükségünk, szegény törp. Most itt bent meg leszek támadva, mert ugye ezt a külső 4 őrt még nem csináltam ki. És már meg is van a kezdeményezés. És már meg is a harc, úgyhogy nem is látom. Csodálatos. Van pofájuk nem beledögleni. Másikat lőttem volna, meghalt volna 8 damage-jel. Na mindegy. Idézünk nektek egy kezet. I am fury. I am death. Mi van? Átvetted Will szerepét? Mondta neked, hogy idegesítsed a fő karaktert, és legyél te így béna, vagy mi? Nem is értem. Nincs elég hely, nincs elég hely, nincs elég hely. Nincs elég hely, jó. Túl messze van. Ez bonus action, ugye akkor nem lenne értelme. Jó. Elértük az egyik célunkat. Au. Jaj. Jaj. Jézusom. Ajaj. 17. Mondjuk azt megölhetem egy tűzgolyóval éppen. Csak nem, mert géllel vagyok. Nem tud mászni. Na jó. Ok. Kitalál mindenféle hülyeségeket. Jó, oda tud érni.
Na, láttam, hogy tudott támadni. És ezt is túléli, hát ez hihetetlen. Let's have some carnage. Nehogy veled is leugorjak valahonnan magasról, amit nem fogsz túlélni, Astarion. De csináld ezt velem. Ura, hogy nem Gélt támadják. Jó, nem baj, nem baj. Túl messze van. Ez a hülye oszlop elállja az utat, hogy kitakarja a goblint. Pont ott kitakarja azt a hülye goblint. De nem tudom. Na mindegy, akkor vágjuk le. Nekem akkor mindegy. Én itt próbálok hűlni, de nem enged a játék. Jó van. Na végre. Végre maradj itt. Itt csak fákják vannak, akkor mindegy. Jó van, Gél, nyugi, megyek. Pillanat. Bírd meg ki, jó? Jó. Na. Ez alkimiai hozzávaló. Oké. Na, akkor most szerintem így a templom felső részével végeztünk végre. Úgyhogy elmehetünk megkeresni a lejáratot, ami itt innen nyílik a Gut, Princess Gut, vagy Priestess Gutnak a kápolnájában, ha jól emlékszem. Zárva. Ki nem jön? Astarion. Derogált lejönni a létráról, vagy mi? Komolyan nem értem, hogy miért mindig a ajtót fogja fel. Na mindegy. Astarionra szükség van. Kinyitni a kápolna ajtót. Aztán lehet, hogy van kulcsom. Volt kulcsom, jó. Pillanat. Set foot in a restricted area. A swift exit may be in order. Nem.
75 élete van. Jó, és gyógyíts egyet magadon. Jó. Nem lehet hátrány a célpont ellen, de nincs is hátrányom ellene, ne szórakozz már! Nem értem ezt a játékot, komolyan mondom, hogy nem értem ezt a játékot néha. Jó. Oké. Nem lehet elérni. Na jó, mindegy. Előtte kellett volna, na mindegy. Mindegy. Nem értem, miért van hátrányom. Ellene. Nothing will stand in my way. Az jó volt. 20 pontnyi damage. Nem volt méreg. Bekentem méreggel. És nincsen ellenállása semmire. Ezt nem értem akkor. Hátrány a berendezésekből. Milyen berendezésekből? Esküszöm, nem értem. Nem lehet hátránya a célpont ellen. Jó, ezt nem értem. Hivatalosan is nem értem. Jó. Nem volt nálad semmi érdekes. Gyertyafényes kastély levelei, ezeket mind a kettőt olvastuk. Tenebrux Morrow, szerintem ezt is olvastuk még az első vagy második videóban. Nyílt a levél az elnyomásról és pávákról. Nem reagál rá senki? Jó. Dühös, verdekézzel írt levél a Baldur's Bash szerkesztőjének, a vitatott cikkeiről hírhedt bulvárlapnak. Kedves szerkesztő! Megvetendőnek, sőt ördögi dolognak tartom, hogy ön védelmezi Baldur's Gate nevetséges korlátozásait a városban élő állatokkal kapcsolatban. Egy pávánál nagyobb állat nem léphet be a városba? Milyen archaikus! Az én drága Gisellem a legjobban viselkedő medve, akivel valaha is találkoztál, és mégis, hogy időt tölthessek a gyermekemmel, el kell látogatnom a nyári házamba, Kormirba. Hát egyik az nem kis távolság. Felszólítom a parlamentet, hogy oldja meg ezt a kérdést. Azonnal! Baldur's Gate népének érzelmi és lelki jóléte forog kockán. És a legmagasabb hatóságokhoz fordulok, ha nem kezelik megfelelően. Giselle most az apjáért kiállt. Ez az archaikus politika elválasztott egy gyermeket a szülőjétől.
Nem tudom, hogy Ulder Ravengard nagyherceg hogyan él együtt magával. Tisztelettel, Mr. R. Pickens. Ok. Aj. Igen. Igen. Várjunk csak. Részlet a True and Impossible Adventures of Tenebrooks Morrow című sorozatból, amely egy bolygóközi hajós kapitány valós kalandjait követi nyomon. Az igazi Morrow kapitányra köztudott, hogy soha nem hagyta el szülőföldjét, vízmét, és csak azért bukkan fel az ájító kapuban lévő szobáiból, hogy a firkált kézilatokat friss ételre és tintára cserél. Szerintem ezt olvastam. Ezt olvastam szerintem a második, tényleg a második videóban, azt hiszem. Félünk szóbeli történetei, a Spell Plague. Ez a könyv több fejezetből áll, minden idézett forráshoz egy-egy fejezet tartozik. Azt állítja, hogy első kézből származó átiratokat tartalmaz a birodalom számos mesélmondójának szóbeli történeteiből. 25. fejezet Cornelius és Tomelius Vertivart Innarlitől délre az Aranyúton találkozott félvérek. A testvérekkel a Fireshear hegységen átvezető alsó hágónál találkoztam, vagy inkább ők találtak rám. Az út mentén aranykorongok nyomára bukkantak, és elhatározták, hogy összegyűjtik és visszaadják őket annak a bolondnak, akinek több pénze volt, mint józan esze. Kölcsönös zavarunkban levetettem köpenyemet, hogy felfedjem sárga foltos bőrömet. Éppen vedlési időszak volt, magyaráztam, és egy úton lévő utazó nem engedhette meg magának azt a luxust, hogy magányosan vedelje le a pikkelyeit, ahogy az illendő lenne. Gyanítom, túl kevesen tudtak a sárkány szülöttekről ahhoz, hogy kellőképpen megundorodjanak, és inkább meghívtak vacsorára. Egy erdei útmenti tűz mellett megtudtam, mi volt az útjuk célja. Cornelius, Lurien fiam, az ősi otthonunk elveszett a varázslatok idején. Tomelius, nem veszett el semmikon. Ugye nem Nán szerencsehozó gnáserei elsüllyedt. Nem voltam ott, amikor a kék tűz elvitte. Nem voltam ott, amikor a kék tűz elvitte? Persze, mire emlékszel? Térdeltél egy gnóm mellett. Emlékszem, hogy sírtál, talán te voltál az, aki elsüllyesztette a házat. Visszamész befejezni a munkát? Vigyázz a szádra, nehogy felhízoljam. Csak a bolond beszél rosszat a hazájára. A szemöldökük veszélyesen összerándult, ezért azzal tereltem el az ellenségeskedést, hogy a saját népem ős hazájáról beszéltem. Ebir elátkozott világáról és a sárkányok 1000 éves zsarnokságáról, amely alatt éltünk, amíg a varázsveszedelem kék tüze el nem hozott minket erre a világra. Igaz. Még egy krumpli. Néha nagyon furán... néha nagyon fura a fordítás, de... vicces. Jó. Téged átkutattunk. Ezeket kényszeresen meggyújtjuk. Ó, aranyaklánc. Egy Burning Hands. Melyikben is vannak a tekercsek? Ebben. Alapvető méreg, az maradjon. Ilyen látás, tükörkép. Árukhoz pakolni jó lesz. Szelüne átvezet minket az éjszakán. Ő a hold, a csillagok könnyei. A nővéne megpróbálja eloltani a fényét, de ő megvéd minket a félelmeinktől. Sár elveszít tőled bánatodat, de vigyázz!
Az ő éjszakája sötét, elrejti fájdalmadat és titkaidat is, és minden örömödet, és minden szikrádat. Szilvánus minden vadság istene, a természet veszélyeinek és varázsának. Az ő dicsőségét nem szabad bemocskolni, különben te magad is kárt okozol. Értem. Ó, egy kulcs. Lehet ebben aludni? Lehet, jó. Szelűnit. Ezt elolvasni akartam. Az öreg napló legtöbb lapját sietve kitépték, talán gyújtogatás céljából. Így az egymásban nyíló körök a teli holdakat a csillagokhoz igazítják, miközben a sötétséget odavetik, ahová Volo, az aljára. Az alvilágba vezető szakadék zárva marad. Bevallom, hogy a terv nem bolond biztos a kívülállók számára, de fel kellett áldoznom a bonyolultságot az anyagi ellenálló képességért. Mindig is csodálkoztam, hogy Szelűn miért vitte el a csodák csarnokából, hogy ebben a templomban szolgáljak papnőként. Talán ez volt az oka. Jó. Bár a könyv penészes és állati belsőségek lenyomatával borított, az egyik recept még olvasható. Olyan öröm volt abban, hogy másoknak segíthetek, amiről sosem tudtam. Bár én magam sosem voltam tehetséges a szövés közvetlen manipulálásában, ugye ez a víva, a mágia szövetei, vív. Csak hogy tiszta legyen. Nem tudom kiverni a fejemből Nikrosz arcának csodálkozó tekintetét, azt a tekintetet, amit akkor vetett, amikor átitatta ezt a bájitalt. Olyan megnyugtató elektromossággal tölti el a testemet, amit eddig lehetetlennek hittem. Recept az egy arkanikus művelődés elixérjéhez, az visszatölt egy spell slotot, ugye? Szükséges kivonatok, szövetmoha, vitriol, nadragúja, sublimátum. Módszer, kis adagokban adjuk hozzá a sublimátumot a Weimos vitriolhoz, ügyelve arra, hogy alaposan keverjük össze, amíg a két kivonat zökkenőmentesen össze nem olvad. Rázzuk alacsony tűzön, vagy hagyjuk a napon, amíg az árkán energia kézzelfoghatóvá válik. Az utolsó bekezdés 3-szor lett bekarikázva, ez egyszer vérrel. Mint mindig, igen, rule of 3. Jó. Jaj, ne, elraktam egy mérget! Jaj, nem akartam. Visszakapod. Ez viszont kell. És el is küldöm Gélnek. Ezt a rumlit. Itt egy láda. Ködjárás amulettje. Nem, gyakori ködjárás. Ködjárás. Ez a Misty Step lenne? Szerintem igen. Lézernek szerintem az nagyon hasznos lehet, úgyhogy... Úgyhogy ő kapja meg. Lehet egy fighternek elég jól bárolot tud terelni. Ahol harc van. Megfékezés. Méreg, kalapács. Nincs itt semmi. I wonder who or what those chains are for. I wonder who or what those chains are for. Most ugye ott vagyunk, ahol az vagy hát a templom részen, ahol a pókok voltak, ott át lehet menni egy ilyen kis, nem tudom, pókkeltetőbe, tele van póktojásokkal. Most konkrétan az alatt vagyunk. Repett kövek?
Be lehet zúzni? Indolence breeds madness. Igen. Igen, de hogy ez miért jó, azt nem tudom. Tehát nem tudom, hogy miért jó ez, amit csináltam. Csak most így eszembe jutott, hogy ezt lehet, hogy meg lehet csinálni, de fogalmam sincs, hogy mire jó ez. De semmibe vezet konkrétan. Mindegy. Mindegy. Nincs elég hely. Ready and willing. Sajnálom emberek, nem győzök bocsánatot kérni, ezeket kényszeresen kell meggyújtanom. De megint goblinnal, vagy mi ez, törppel, vagy gnómmal, vagy valamivel kell menni. Van egy csontváz, gyere csak lézel. Quickly then. De föl tudok jönni. De minek? Át tudok ugrani ide. Innen meg ide. Ó! Mágikus fegyvertekercs. Ez jó. Komolyan mondom, emberek, most indítottam el harmadjára egy végigjátszást, amit annak tervezek ezúttal, tényleg végigjátszásnak. De egy hihetetlen, hogy mindig találok új kis mellékutakat, meg kis rejtett zugokat, ahol tudok menni. De ez annyira fantasztikus szerintem. Ez brutálisan hiányzik a mai játékokban. Ezért nem győzöm hangsúlyozni, hogy szerintem ma 2023. október 27-én vagy 25-én este fél 12-kor ez még mindig szerintem a világ legjobb játéka. Ezt így kimerem mondani. Kész. Interlocking circles with moons and stars. That Salunite's journal made mention of such a seal. I bet we can work out how to open it. Bocsánat emberek, bocsánat, esküszöm abba hagyom. Csak meg kell gyújtani pár gyertyát. Hol? Hol van valami? Na mindegy, nem tudjuk meg. Na, tessék, végeztem is. Nem is kellett sokat várni, igaz? Na jó, gyerünk ide. Ja, itt még van. Here we go. Na. Ugye az a lényeg, hogy ebbe a fényes körbe kerüljön az összes fekete. Ezek hogy forognak? Így forognak.
Ó, ez nem jó. Ó, tudom már, jó. Úgy gondoltam. Egyszerűen elforgatjuk. Még egyszer. Ezt utána rá, és kész. Jó. Oké. Emberek, itt tudunk lemenni az Underdarkba, a mély sötétbe. De egyelőre még, majd akarom mondani itt is, mert azt hiszem még egy helyen le lehet menni. De... igen, szóval, ja, most még nem megyünk le. Jó, végeztem akkor ezzel a goblinosdival, ezúttal azt hiszem tényleg. Gitjánki crash, benőtt romak, útszéli sziklák, feltámadott út a Risen Roads. Menjünk arra a Risen Roadsra. A goblin tábor az most üres. Ha jól tudom. Mondjuk fura, mert a bagoly medve kölök az itt volt, és azt mondta, hogy akkor tud elmenni, amikor nincsenek itt a goblinok. Most ez megtörtént, és nem tudom, hogy hova lett a bagoly medve kölök, de hát akkor ez van. Looks empty. Hát akkor ennyi, mehetünk vissza. És akkor legközelebb elmegyünk a Risen Roadshoz, azt hiszem. Tartunk egy short restet. Na, emberek. Ezt nem szeretném 4 órán nyújtani ezt a részt, de jó volt, jó volt. Végigbeszéltük, végigmulattuk az éjszakát tieflingekkel. Megmentettük őket. A lézerrel töltöttünk egy estét. De jó volt, emberek. Tök jó rész volt. Élvezetes. Tartsatok velem legközelebb is, innen fogjuk folytatni. Sziasztok!